Na halihó, sziasztok, üdvözlet mindenkinek! Köszöntelek benneteket itt a YouTube csatornámon. Itt látható a CTV 1156 Orion Narcis típusú tévének. Tulajdonképpen ez a proci panelje. Mutatom nektek, itt van maga az a proci, ami az infra egységnek, hát tulajdonképpen a vevője. Ez értelmezi, hogy milyen parancsok érkeznek az infráról. És ha megnézitek, akkor azt látjuk, ez az ITT SAA 1293 típusú IC, Germany, azaz Németország, sőt, mi több Nyugat-Németország felirattal, és itt van alatta szintén ITT gyártmányú MDA 2062 típusú EPROM, pontosabban ez egy EEPROM, egy elektronikusan programozható kis memóriacsip, és ebben vannak eltárolva a különböző opciók, csatornabeállítások, fényerő, hangerő, színtelítettség, és a többi, és a többi. De ami igazából furcsa ezen a kis panelem, a 80-as éveket írjuk, embargó, kokomlista, ugye nyugati kapitalista termékek, főleg a technikai termékek nem hozhatók be az országba, de valamiért az Orion tévék és a Videoton tévék nyugati alkatrészekkel készültek. Hát ez volt a szép úgymond ebben a gulyás kommunizmusban, a vasfüggönyön innen voltunk, de mégis azért a jó kis magyar készülékekben ott virított a magyar technika. Tehát tulajdonképpen nem történelem órát akarok én itt most tartani, hanem egy gyors bemutatás. Az előző videókban már mutattam, próbálok rá fókuszálni így, hogy itt eltört a panel, és ugye próbáltam átvezetékelni. Nem szép, legalább csúnya, hogy szoktam mondani, de legalább tökéletesen működik. A tápvonalat kijavítottam, így most már az EPROM is megkapja a 27 voltos programozáshoz szükséges feszültséget. Ide egészen pontosan a 3-as lábra. Ez eddig nem igazán volt mérhető, mert egy zárlatos kondi beterhelt, és csak 4 volt környékén volt ez a feszültség. Na hát ezért nem tudtam opciózni a tévét, illetve ezért nem mentett el semmilyen beállítást. És igazából elkezdtem kiméregetni az elkókat, ha már így foglalkozós lett a panel. Tökéletesen működnek, mindegyik a névleges kapacitás érték fölött van, sőt, amint nagyot néztem, hogy még az ESR értékük is abszolút tűréshatáron belül van, sőt nem, hogy tűréshatáron belül van, hanem gyári értéket hoz. A mechanikai művek ezekkel a kék fólia szigetelésű elkókkal egy fantasztikus szériát alkotott, hiszen 1987 mikor is volt, számoljunk utána? Jó régen, nem 10, nem 20, nagyon sok éve. És itt van például egy ilyen kis elkó, ezt is kimértem, azt mondja, hogy ez itt 4,7 mikro 40 volt, és szintén tökéletesen tartja az értékét, és van rajta egy dátum, hogy 87, 1987-es. Összvisz 2 kondit kellett kicserélnem, mutatom ezt itt lent, 22 mikrós, illetve ezt itt fenn 4,7 mikrós. Az összes többi az köszöni szépen tökéletesen működik, úgyhogy nem sokára ez visszakerül a tévébe. Eredetileg egy másik panelt, egy cserepanelt szerettem volna beletenni, ami nincsen eltörve, egy elrepedve, mert ez talán esetleg a későbbiekben még további problémák forrása lehet. De mondjuk úgy, hogy rajtam kívülálló okokból, hát ez nem jött össze. Úgyhogy ez a panel fog visszakerülni. Kondicseréről akkor egyelőre ennyit. Holnap elviekben jön egy másik forrásból egy használt, de működő sokszorozó. Úgyhogy hajrá, usgyi neki, kicserélem még ezt a pár elkót, amit hibásnak mértem. Aztán úgymond startolhat a tévé egy újabb próbamenetre. Na, köszi szépen, hogy megnéztétek, nézzétek meg a többit, iratkozzatok fel a csatornára, frissítésekről így mindig híreket kaphattok, e-mailes értesítés vagy amit éppen beállítotok, én meg akkor mentem vissza dolgozni. Szép napot, szép estét, sziasztok!